Üdvözlöm a kedves nézőket! Ez itt a Magyar Csillagászat Egyesület Csillagászat ismereteti műsor sorozata, a Magyar Titok Exkluzív, amennyi nem más, mint az MCR tagjai számára. Átlagosan 2-3 hetente, szerintem mondjuk inkább úgy, hogy ebben az évben 16 alkalommal átnyújtott videó magyar csillagászok friss kutatási eredményeiről. Ugye, mint ezt említettem, ez már a második évada ennek a sorozatnak, és hát 2023-ban az MC elektronikus kiadványaként is tekinthető. Most hozta a posta nemrégiben a Meteort, szerintem egy elég jó lap, ennek nagyon szépen örülünk, nagyon jó cikkek vannak benne. Emellé, hogyha van valamiféle elektronikus kiadványunk is, az szerintem nem válik hátrányunkra. Jelen műsorban ezúttal 9 szakcikket dolgozok föl 2023 első negyedéből, olyanokat, amelyeket vagy vezető, vagy társszerzői funkcióban magyar csillagászok is jegyeznek. Ha tetszik ez a videó, kérjük szépen lájkold, kommentál, iratkozz fel erre a csatornára, Kislászló Csillagász csatornára, itt fognak majd megjelenni időnként az új videók. Nézői kérdés volt az, hogy hogyan lehet megtalálni azt a cikket, amit éppen bemutatok. Ugye én alapvetően az archive.org, itt mellettem föltűnt böngészőbeli látképén, hát elérhető honlapot használom, hogy ez egy preprint szerver, minden nap reggel, hétköznap megjelennek friss cikkek, melyet csillagászok tesznek föl önkéntesen az elfogadott vagy éppen közlésre váró publikációik másodpéldányaiként. Ott, ha megnézzük, Astrophysics az első pont a physics pont alatt, és a new-ra, ha ráklikkentünk, ez még egy hétvégi screenshot lesz, akkor a pénteki listának a teteje jön elő. Ugye lehet látni, hogy május 12-ére új beküldések, mennyi is volt, 82 cikk volt, tehát ott azt úgy szépen az ember végigböngész, és akkor keresi azt, hogy pontosan mi is az, ami érdekli. Ha itt most egy bemutatott cikk érdekel valakit, akkor érdemes megnézni vagy a szerzőjét, vagy a cikk címét, és akkor keresni lehet. Hol van ez a kereső? Visszamegyünk az előző felületre, ott van Astrophysics az első sorban a nagy fekete mező alatt, és ott van egy search, tehát keresés mező. Ha arra ráklikkezünk, egy olyan felület fog bejönni, ahol rá lehet keresni az ég adta világon mindenre. Címre, szerzőre, absztraktbeli szóra, teljes szövegbeli szóra, bármire. Tehát, hogyha valaki lát mondjuk itt, hogy Fomalhaut, vagy Apai Dániel, vagy Gáspár András nevével fémjelző cikket, akkor ide a keresőbe beír, és akkor kidobja azokat a friss cikkeket, és akkor meg lehet keresni, amiket ők társszereztek, és meg lehet őket, ezeket a cikkek közül keresni azt, amiről éppen ebben a műsorban beszéltem. Tehát ha valakit érdekelnek további részletek, akkor itt ezt megteheti. Nekem van most egy olyan gondolatom, ezt a kis videót, most 4 percnél járunk, ezt kirakom majd a YouTube csatornámra, hogy esetleg kef csinálóul azoknak, akik hát még nem tagja az Egyesületnek, és szeretnék ezt a Magyar Titok Exkluzív sorozatot is követni. Itt lent a leírásba berakok 3 linket, hogyan lehet belépni a Magyar Csillagászati Egyesületbe, az idén bevezetett új szolgáltatások tagjaik számára annak egy leírását, illetve a Magyar Titok Exkluzív és egyéb más ilyen hát exkluzív videós tartalmakhoz való hozzáférést biztosító autentikációs felület, media.mcl.hu. Na, ezek itt lent szerepelnek, így lehet hozzájutni ezekhez a videókhoz. És akkor azt gondolom, csapjunk is bele ennek a sorozatnak a 4. részébe, ami terveim szerint mai napon, amikor ezt készítem, tehát 2023. május 15-én ki is fog majd kerülni a YouTube-ra.